nép meg lent a sárban jár. Ellopott jövő milliárdok, kamu pajzsok, hazug álmok. Amerikai pénzügyi védelem, csak egy újabb átverés, félelem. De van egy titok, ami mélyre ránt, a Szőlő utcában csendet bánt. Eltusolt bűnök, néma falak, a gyermekek sírnak az éjszaka alatt, de valaki védte a ragadozót. A parlamentben remeg a kéz, a válaszra mindenki kész. Egy kérdés visszhangzik most már: ki az Altibár? Mocskos Fidesz! Mocskos Fidesz! Ki az a Zsoltibár? Ki az a Zsoltibár? Semjén a házban hebeg, habog a mentelmi jog mögött ellatolgat. Védik a pedofilt, védik a szar, de a népharag most már nagyot hajt. Nem kell a duma, nem kell a máz, rothad belül az egész ház. Szőlő utca, sötét tárnyék, hány gyerek lelke volt ott játék. A kegyelem itt nem jár neked, mert eladtátok a lelketek. Nincs hova futni, nincs hova bújni, az igazság most fog az arcba fújni. Mindenki kérdi, mindenki látja, Ki az Altibár? Mocskos Fidesz! Lopnak, csalnak, hazudnak. Mocskos Fidesz! A bűnösök nem aludhatnak. Lop, csalnak, hazudnak. Hey! Mocskos Fidesz! A bűnösök nem aludhatnak.